lopni, a pityingek meg a váradő, és lopni, megyünk lopni. Senki nem szól rá. Lopni, megyünk lopni, a pityingek meg a váradő, és lopni, megyünk lopni. Senki nem szól rá. Kint lobogtak a transzszivárványos zászlók az egyik budapesti hídon, aztán később már nem lobogtak, mert valaki odament és az összeset beledobálta a Dunába. Egyrészt nem tudom, hogy ez mitől jó. Ettől még ugyanúgy lesz felvonulás idén is. Az, hogy mennyire megy a hiszti miatta, az csak azt hozza magával, hogy megint egy nagy tömeg megy majd ki a rendezvényre. Minél nagyobb a hiszti, annál többen mennek ki. Mert hát ha szidják az LMBTQ-sokat, akkor azok csak azért is kivonulnak majd. Pedig ugye a tavalyi hatalmas tömeg úgy gondolom, hogy nem lesz meg az idén. A 2025-ös az nagyon nagy volt, többnyire a kormány ellen vonult, de az a kormány már eltűnt. Így a vonulás azon része okafogyottá vált. Persze a 50-100 ezer ember megjelenik Budapesten, helyiek, vidékiek, külföldi turisták, akik csak azért látogatnak Magyarországra, az a fővárosnak egy egész jó bevétel lesz. Tehát ebből a szempontból akár mondhatjuk azt is, hogy kell a Pride Budapestnek. Igazából a Budapest parád is jól jönne a fővárosnak, ami végül is hasonló volt régen. Zene, kamionok, táncoló százezrek. Na mindegy, a lényeg. Volt, aki odament, és a hídról a folyóba dobálta a zászlókat. Brave and stunning, bátor és lenyűgöző. Eleve azt hinné az ember, hogy ez az akció csak tizenéveseket kápráztat el, de nem. Felnőtt emberek tapsikolnak neki. Nem vicc, tömegével írják a videókhoz, meg a cikkekhez, hogy milyen bátor. De könyörgöm, egy üres hídra ment fel, ahol senki sem volt, és úgy dobálta be az egészet a Dunába. Ugyan kitől kellett volna tartania? A nyári napsütéstől? Senki sem volt ott, se melegek csoportja, se rendőrök, se senki. 2006-ban molotovot és macskaköveket dobálni, az bátor tett volt. Vagy ellenállni a rendőröknek magyar gárdistaként, amiért lefújták őket könygázzal, meg bevitték őket. Még az is bátor dolog volt, ahogy a nyomi Demszki felment a színpadra, és hülyeségeket üvöltözött, miközben a tömeg kifütyülte és megdobálta. De ez, ebben a zászlódobálásban mi a bátorság? Csak én nem látom ebben a csodálatos hősiességet. Meg ha az illető azt mondja, hogy bűn az LMBTQ, akkor a 10 parancsolatban ott van az is, hogy ne lopj. Nem? Az is bűn, ha valaki zászlókat lopkod és megrongál. És mi lesz ebből? Megakadályozott vele valamit? Nem. Elkövetett egy körülbelül 150 000 forintos rongálást. Budapestnek ennyibe fog kerülni, hogy új zászlókat vesz, ha kidobáltak helyére. Szóval technikailag a fickó az adófizetőket károsította meg. Tényleg, ha a Dunába dobni valaki más holmiát az hős tett, akkor az, hogy Magyar Péter belekúrta valaki mobiltelefonját a Dunába, akkor az is hős tett. Pedig ő kockáztatott azzal, nem? Szóval akkor ő még nagyobb hős. Vagy mi van azzal a momentumos idétlennel, aki valami skinhead kocsmát rongált meg egy csomószor. Őt úgy tudom, hogy elkapták és feljelentették. Ő mindjárt többet kockáztatott, mint ez a zászlódobáló, nem? Na mindegy. Persze kíváncsi leszek, hogy mi lesz idén. Tavaly hatalmas tömeg felvonult, és körülbelül 30 ember egy másik hídon kiabált, mert ők nagyon tüntettek. Hogy mi ellen, azt nem tudom, tekintve, hogy a tavalyi felvonulás inkább Fidesz ellenes demonstráció volt, ami hazánkosoknak ez miért fájt? Ki tudja. Volt egy másik dolog is, egy transz akárki mentálisan belebetegedett a helyzetébe és végzett magával. Erre látok egy posztot. A poszt is örül, hogy meghalt az az ember, meg a rengeteg kommentelő is örömködik rajta. Ez lenne a normalitás. Szerintem ez beteges gyűlölet, a normalitástól nagyon messze van. Ti mit gondoltok ezekről? Szerintem nagyon kínos mindkettő.